Üdvillő módon mindenkinek! A Sanfu márka képviselet megkeresett, hogy lenne kedvem letesztelni az egyik terméküket, és hát miért ne? Legalább lesz összehasonlítási alapunk, hogy milyen a házilag készített, milyen egy késztermék, és milyen egy nagyobb termék. Kicsi összehasonlítás keretei között, természetesen mérésekkel igazolva, hogy pontosan mi hogy történik. Szóval lessük is meg, hogy mit rejt a csomagunk. Ez nagyon-nagyon friss. Szó szerint egy pár perce vettem át a postástól, és az a hatalmas nagy szerencse van, hogy most még van is időm vele foglalkozni. Jött egy manuel, egy ilyen kis szigetelő, és egy pár saru. A 100 Ah kivitelt kaptam meg tesztelésre. Ugyebár írja itt vasfoszfát, 1280 Wh, 12,8 volt névleges, 100 Ah. Ígér még ilyeneket, hogy 5000 ciklus 100%-os DOD mellett, BMS beépítve természetesen, és amit még itt ír nekünk, németül megfogalmazva, hogy köthető sorba is 4 darab, párhuzamosan is 4 darab. Lássunk itt néhány kis adatocskát. Konkrétan azt mondja, hogy maximum kimenő teljesítmény 1280 Watt, 100 amperes ugye a BMS-ünk. Ami fontos az, hogy folyamatos töltés-kisütés 100 amper lehet, töltőfeszültség 14,6 volt, 5000 ciklus, IP55-ös védettséggel rendelkezünk, viszont van egy kis kiegészítésünk, ami arról szól, hogy 20 amperes töltőáram az ajánlott. Maximum kisütő áram 5 másodpercig 200 amper, belső ellenállás 0,2 milliohm, 10,7 kg ABS, és ugyebár tölteni 0 és 45 fok között lehet, kisütni -20 plusz 60 fok között, tárolni 0 és 40 fok között. Ajánlott természetesen, száraz helyiségben. Hát az M8-as csavar van. Hát ezzel nagyjából el is mondtunk mindent, amit tudni kell az akuról. Lássuk az aktuális töltöttségünket. Jelen pillanatban 13,25 volton vagyunk. Most akkor én azt fogom csinálni, hogy feltöltöm a maximum értékre, ami 14,6 volt. Csinálunk egy lemerítést, természetesen mérjük a wattórák számát. Aztán újra feltöltöm, de akkor már csak az én megszokott beállításaimmal, és újra lemerítjük. Tehát arra vagyok kíváncsi, hogy hány wattórát tudok kinyerni belőle, amennyiben maximumra töltöm, és hány wattórát tudok kinyerni belőle, hogyha az én megszokott vasfoszfát beállításaimmal kezdem el használni az akut. Természetesen egyformának kellene, hogy legyen, de ugye vannak itt dolgok, amikben nem értünk egyet sok mindenkivel. Persze nincs ezzel semmi baj, de attól függetlenül megnézzük így is, és úgy is. Én úgy látom, hogy szinte már semmi áramot nem veszik az aku, és akkor valahogy megkísérlek rámérni. Egy kézzel biztos, hogy nem lesz egy ilyen egyszerű dolog, de hát ugye miért is lenne valami egyszerű? A lényeg az, hogy 14,46, persze fordított polaritással csináltam az egész mindenséget, mert ügyes vagyok. Levesszük róla a töltőt, és szépen átfáradunk a tesztasztalra. És gyönyörűségesen izzókkal le fogom meríteni. Körülbelül egy ilyen 3-4 órás tesztet fogok végrehajtani. A wattórákra vagyok kíváncsi természetesen. Összeállítom az áramkört, és mindjárt mutatom, hogy miként fog zajlani a teszt. Egyébként ugye a vasfoszfát akukat, cellákat ugye tölthetjük 3,65 voltig, természetesen nem kell eddig feltölteni, ez a plafon alapvetően, meríteni pedig len 2,5 voltig lehet adatlap szerint, hát nyilvánvalóan változó, hogy milyen fajta, de nagy általánosságban ez igaz, attól függetlenül 3,2 voltos a névleges feszültsége.
Most jelen pillanatban én felengedtem tiltásig, egyébként ahogy a töltőt leválasztottuk, szépen zuhan vissza a feszültségünk, 14,18 voltnál járunk. Most viszont egy ilyen szuper maximum töltésről fogunk indulni, 12 voltig vagyok kíváncsi, hogy pontosan hány wattórát tud leadni ezzel a 3-4 órás merítéssel. Mindjárt meg fogjuk látni, hogy pontosan hány amper lesz az, amivel meríteni fogom. Teljesen standard merítés lesz. Természetesen ide van készítve a telefon, és timelapse formájában ezt rögzíteni is fogom, ugyanis nem fogok itt mellette ülni, hanem itt hagyom, és én végzem a dolgomat. Ez pedig Len szépen csinálja szintén a dolgát, azaz leadja az elektronokat az izzóknak. Timelapse elindítva, és akkor óráink kinullázva, én indítom szépen sorban a fogyasztóimat. Ide lehet, hogy kellene valamit tenni, hogy a telefont ugye ne árnyékoljuk el. Egy ilyen 29 amperes terhelés került rá. Hát egy ilyen 3 órán túli teszt kéne, hogy legyen belőle, de így gyönyörűségesen minden adatot fogunk látni. Valami lemezt hozok ide, hogy ez a óra biztos, hogy látszódjon rendesen. Eléggé elvakítja itt a dolgokat, de már működünk attól függetlenül. Igazából akárhogy akarom én ezt a fényt elszigetelni, valahogy nem akar jó lenni, azonban én úgy látom, hogy a telefonon látszanak az adatok, szóval nem lesz gond. 12 voltig mit tud? Ez itt a kérdés. 12 alá meríthetem alapvetően, hogy lássam, hogy hol kapcsol ki, viszont az a hivatalos merítési pont. Tehát 12 alá nem kellene menni, 3 volt per cella. Haladunk. Konkrétan 12 voltot megközelítettük, mondhatni már, hát már ott is vagyunk, 99 amperórával, és 1273 wattórával, természetesen még nem vagyunk lemerülve. Attól függetlenül csak úgy felveszem ezt a kis részletet, hogy 12 voltig merítve az akut, a névlegest hozza gyakorlatilag. Mindjárt meg lesz egyébként a 100 amperóra, és végül is még így tartottuk azt az átlagot, amit tartani kell a való életbe, és tehát 3 volt alá nem kell menni cellánként, teljesen felesleges. Ez egyébként látszik ugye magába a timelapse-ben is, hogy a névlegesen nagyon sokáig elidejözött egyébként, tehát hogy szép lassan merült. Itt 12 volt környékén, ahogy megközelítette a 12 voltot, már elég rohamosan esik a feszültség, tehát nem nagyon éri meg túlságosan kínozni minden alkalommal, de természetesen egy alkalom belefér, csak hogy lássuk, hogy hogy néz ki a dolog. Viszont úgy látom, hogy a ráírtakat hozza. Tehát meg lesz a 100 amperóránk, és egyébként szépen esik befele a feszültség, tehát ez is egy visszaigazoló tény, hogy semmi értelme 3 volt alá meríteni, mert itt már nagyon kevés van benne. Van benne valami, de nem éri meg kiszedni. Most akkor a töltés következik. Egy mély Sky Blue segítségével, napelemmel természetesen. Sajnos már annyit nem fogunk kapni, hogy mai nap befejezzük a töltést, de befejezzük holnap, nincs abba semmi. A nagyon-nagyon fontos lényeg nekünk az az, hogy beállítottam neki, hogy csak 13,8 voltig töltünk, ugyanis most már reális töltést akarok adni az akunak, mintha minden nap használnám, és ugyanúgy csinálunk egy lemerítés tesztet 12 voltig, hogy mi az az energia, amit el tudunk belőle használni, hogyha nem akarjuk pupposra tölteni az akut, és ugye laposra meríteni. Nem merítettem most se laposra egyébként, viszont pupposra töltöttem, ugyanis keményen megküldtem neki addig, amíg le nem tiltott a BMS. De most akkor el is indítom, szépen ügyesen. Lássuk, hogy milyen teljesítményt kapunk itt a 16 amper,
18 amper, 19 amper. Egész szépen tölti egyébként. Jaj, ezt ki is tudjuk nullázni egyébként, ha már egyszer van. Valahogy. Hát valahogy ki lehet nullázni pedig. Neki van nullázva. Tehát ott meg is jelent a pluszikon. És akkor még mindig kapunk 20,5 ampert a tűzfalból konkrétan. Ez a tűzfalnak egyébként a napelemei per pillanat. Gyakorlatilag már harmadik napja van itt a kis töltésvezérlőn az akum. És amint az látható 0,2 ampert mutat, ő pedig len nullát. Egyszerűen nem kell neki több. Hiába hagyom rajta örökké a töltőn, nem akar többet magába venni. És nem töltöttük 14,6 voltra, hanem csak 13,8 volt a plafon. Hát egy picivel azért túlmentünk rajta, mert látható, hogy 13,84 volton tartja a töltésvezérlőnk. De attól függetlenül fel van töltve, úgyhogy most megismétlem ugyanazt a kísérletet, amit már egyszer megcsináltam, hogy visszaellenőrizzem, hogy 13,8 voltra töltéssel is ugyanannyi energiát tud felvenni az akku, mint hogyha pupposra töltenénk. Tehát a test setupom újra össze van rakva, tehát a második számú teszt indul. Kinullázom a készülékemet. Nullánál, amint az látható. Elindítom a timelapse felvételemet. És akkor szépen felkapcsolgatjuk a fogyasztóinkat. Ugyanannyi fogyasztópont, mint legelső alkalommal. Remélem, hogy fog látszani. Elég rosszul belevilágít. Na, így jobb. Így lesz a nyerő. És akkor lássuk, hogy 12 voltig eresztem megint le. Hány wattórát kapunk vissza belőle. Itt van a tesztnek a vége. Megállítjuk szépen az izzóinkat. Köszönjük szépen a világítást. Amint az látható. Megállítjuk ezt a kamerát is. Tehát, amint az látható, 100 amperóra 1283 wattóra jött ki. Az idő is rajta volt egyébként, tehát időben is pont ugyanannyi volt, mint az előző teszt. Ugye ezzel csak azt akartam bizonyítani, hogy a 13,8 voltra való töltés pontosan ugyanannyi energiát tesz az akuba, mint hogyha pupposra töltenénk. Ami még nem volt ugye a nagyáramú teszt. Jelen pillanatban ugye itt van egy 12 voltos 1000 wattos inverter, és természetesen mögötte itt van a kis izzókészlet is, amivel eddig is merítettem. És most tudom demonstrálni ezt a dolgot, hogy alapvetően egy 100 amperórás akku az ilyen 40 amperig érzi magát jól merítés irányba, afelett ugye azért érződik, hogy nagyon-nagyon beesik a feszültség. Tehát nézzük is meg, az inverterünk az jár. Van zöld. Bekapcsolom legelőször is csak a ventilátort. És látható, hogy a 13,2 voltot azt minden gond nélkül tartja. Akkor kicsit emeljünk a téten. És kezdjünk el egy kicsit többet fogyasztani belőle. Ugye szép lassan melegedik meg a fűtőszálunk, úgyhogy nyomon lehet követni, hogy hogyan is viselkedik. Ilyen 30-40 amper között,
Tehát ezt már láttuk alapvetően, tehát ebben semmi meglepő nincs. Viszont ugye a fűtőszálam az kb. Ilyen fél kilowattig fog menni maximum. Tovább nem, bármeddig itt hagyom. És nagyon gyönyörűségesen látszik, hogy már ugye megközelítettük a 40 ampert. És magas feszültségen vagyunk, mert 12,9 volton vagyunk. Tehát egy 100 amperórás akku minden gond nélkül ki tud szolgálni egy ilyen 500 wattnyi fogyasztót, azt akár folyamatosan is, mindenféle gond nélkül természetesen lemerülésig. Nézzük, hogy mi történik, hogyha kicsit feljebb kapcsolok. Hát itt azért 90 ampernél már látszik, hogy alapvetően az akunk már nem viselkedik olyan jól, mármint hogy nem viseli olyan jól azt, hogy ilyen nagy árammal merítsük, kibírja, és az inverteren fog mindjárt letiltani, nem az akku fog megállni. Túl is megyünk egyébként a 100 amperen. És az inverter az, ami nem bírta, tehát látható, hogy piros jelzést kaptunk, nem bírta ki az 1000 wattos inverter ezt a hatalmas terhelést. Na de ez a teszt is visszaigazolta azt, hogy egy 100 amperes akku körülbelül az 1280 wattórájával egy ilyen 500 wattos terhelést tud kényelmesen kiszolgálni, akár lemerülésig is. Töltés szempontjából a 13,8 voltra való töltés teljesen elegendő, ugyanannyi energiát tudott felvenni, pont mint mikor pupposra töltöttem legelső alkalommal, és csak 12 voltig merítettem, azaz 3 volt per celláig. Na most nagyon fontos, hogy sokaknál megjelent már ez az akku, és másoknál, itt ez a perem kicsit ugye nagyobb volt, és voltak rajta csavarok, tehát szét lehetett szedni. Jelen esetben ez már nincs, ez az akku össze van heggesztve. Egyébként emlékeim szerint Walterébb fel is feszegette ezt a heggesztést, és belenézett, tehát ott meg tudjátok nézni egyébként, hogy mit találunk benne alapvetően. Tehát én nem fogom felfeszegetni, fölöslegesen, bár mások ezt megtették. Alapvetően kapacitásba, amit ígért, az hozta, és hogyha normál akuként tekintünk rá, akkor ez szépen is fog működni. A ciklusok számáról nem tudok nyilatkozni, ugyanis 2-3 ciklusból nem lehet megmondani, hogy fog viselkedni majd az akku, azonban jelen pillanatban jól működik. A címke szerint és a könyve szerint is ezek az akuk köthetők párhuzamosan és sorosan is. Mindaddig, amíg párhuzamba kötünk több darabot, és azok ugye legalábbis egyforma feszültségen vannak, nyilvánvalóan egyszerre fognak merülni és töltődni, természetesen a különálló egységek, mivel külön BMS-sel rendelkeznek, meg tudnak állni bizonyos időközönként, meg vissza tudnak indulni töltéskor, stb. Azonban, ha már ebből 2 kötünk sorba, tehát képzeljetek ide mellé még egyet, ebben az esetben mondjuk ez az akunk 97%-os, a másik, az pedig mondjuk tiltásig ment, és 100%-os. Elkezdem meríteni, nyilvánvalóan ez az akku fog hamarabb megállni, azaz megszakad az áramkör. Elkezdem tölteni, a mellette lévő akku fog hamarabb megállni, bontja az áramkört, és mikor beleviszünk ebbe egy ilyen X ciklust, valamennyit, nyilvánvalóan nem a második ciklus után fog ez előjönni, ezek a különbségek egyre nagyobbak lesznek. És most csak 2 akkuról beszéltem, nem 3 akkuról. Amennyiben meg sokszor 2 darab akut akarunk összekötni, vagy sokszor 4 darab, vagy 3 darab akut, a lehetőség ugye egyre nagyobb arra, hogy ezek kibalanszolódjanak gyakorlatilag, ugyanis nem kommunikálnak egymással. Én szerintem a soros kötés itt nem javallott ennél a változatnál, de ezt csak a tapasztalataim alapján mondom, tehát alapvetően a gyártó azt mondja, hogy nyugodtan kössél sorba mindent, semmi probléma nem lesz belőle, 4 darabig sorba lehet kötni. Hát én ráhagyom alapvetően, tehát legyen úgy, hogyha ő azt mondja, hogy ez így jó, akkor legyen ám így. A másik dolog, egy 100 amperórás akku körülbelül 500 wattos fogyasztást tud kényelmesen fedezni, mindenféle gond nélkül, tehát amennyiben 1000 wattos inverterrel rendelkezünk, oda minimum 200 amperórányi akku kellene mindenféleképpen, lehetőség szerint.
természetesen ezt töltés oldalról is meg kell oldani, hogy ez tölthető is legyen. Mondjuk egy lakókocsiban lenne. Csak mondtam valamit, hogy az akku élettartamát nyilvánvalóan tudjuk növelni. Alapvetően a termék nekem tetszett, tehát így nagyon-nagyon meggyőző. Sajnos, hogy nem tudtam belenézni, nekem ez egy eléggé szomorú dolog, ugyanis cellánként én szerettem volna megvizsgálni, hogy mi történik cellánként, amikor nagyobb terhelést teszek rá, mi történik töltés közben, és így tovább. De hát erre nincs lehetőségem, hát ez van. Most ezért én nem fogom szétverni az akut, hogy megnézem cellánként is, de szívesen megnéztem volna, maradjunk ennyibe. Amennyiben tetszik a termék, meg tudod vásárolni a leírásban elhelyezett linken keresztül, és ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot. Ha nem tetszett, akkor meg szintén dobhatsz egy lájkot. A következő videóig is, na csá!